Kutyák, emberek, figyelem! Most kezdődik a móka. Ki ne kapcsolja a videót ma? Kutyabarátaim, nézzük! Ki a legokosabb a sok közül? Talán én vagyok a legnagyobb zseni? Vagy valaki más, ügyesebb, okosabb, mint közül? Mindenkinek adok pár percet, hogy leüljenek kényelmesen, hiszen az IQ-tesztem most indul, remélem mind figyelmesek. Induljon hát a buli, hiszen én vagyok az éles eszű kivi. Most kiderül, én vagyok-e a legokosabb, vagy csak éppen ciki. Kezdődjék az első próbatétel. Ki lesz a leggyorsabb? Most kiderül végleg. Takaróval, törölközővel fedd be a fejem, lássuk, hogy oldom meg, hogyan állom meg a helyem. Úgy tűnik, az első teszt jól sikerült nekem. Lehet, hogy egyetemre is beiratkozhatnak majd velem? Kezdődjön a második feladat. Figyeljetek most ide! 3 pohár sorban áll, alárejtik a jutalmat, mely csak rám vár. Figyelemelterelés pár másodpercre beáll, ez a teszt majd megmutatja, ki mennyire agyas, s mire talál. Itt van, megvan, ezt választom gazdig. Hát nem értitek? Itt van a jutalomfalat, amit én most azonnal kérek. Ügyes vagy, ilyen! Folytassuk hát, jön a harmadik feladat. Lássuk, ki az, aki most jól halad. Bútor alá bújtatott falat, csak a mancson fér oda, de az megoldja hamar. Ez a teszt mutatja meg, mennyire vagyok ügyes, probléma megoldásban vagyok-e ötletes. Hát, ha mancsal nem is ment, de részben sikerült, a falat végül a pocakomba került. Úgy tűnik, nem a probléma megoldó készségem lesz híres, de a falatot megszereztem, és ez nem is oly rémes. 6. próba gazdikit munka vár, kartondobozból akadályt építünk, nem is akármilyet ám. Dobj egy jutalmat mögé, hadd lássam hullani, középen egy vágott ablakon át látszik gurulni. Nézzük meg, mennyi idő kell, hogy rájöjjek, körbejárva az akadályt, a jutimat elérem. Úgy tűnik, ez a feladat is jól sikerült már. Összegezzük a pontokat hát. Megvannak az eredmények. Jelentem, hogy én, Mezei Szigecsán Kivi, 10 pontot értem el a 12-ből, ezért géniusz címmel illetem magam. Mondjátok el, mit gondoltok a mai videómról, és várom az ajnározó üzeneteiteket a kommentekben. Ott ala! Puszi!